Abban az időben Jézus ezt mondta tanítványainak. Amint engem szeret az Atya, úgy szeretlek én is titeket. Maradjatok meg az én szeretetemben. Ha megtartjátok parancsaimat, megmaradtok szeretetemben, ahogy én is megtartottam Atyám parancsait, és megmaradok az ő szeretetében. Ezeket azért mondtam nektek, hogy az én örömöm legyen bennetek, és örömötök ezzel teljes legyen. Az az én parancsom, hogy szeressétek egymást, amint én szerettelek titeket. Nagyobb szeretete senkinek sincs, mint annak, aki életét adja barátaiért. Ti barátaim vagytok, ha azt teszitek, amit parancsolok nektek. Nem mondalak titeket többé szolgának, mert a szolga nem tudja, mit tesz az ura. Barátaimnak mondalak benneteket, mert mindazt, amit hallottam Atyámtól, tudtul adtam nektek. Nem ti választottatok engem, hanem én választottalak titeket. És arra rendeltelek, hogy elmenjetek és gyümölcsöt hozzatok, maradandó gyümölcsöt. Bármit kértek az Atyától az én nevemben, megadja nektek. Azt parancsolom nektek, hogy szeressétek egymást. Ezek az evangélium igéi. Kedves testvérek! Azt mondja Jézus, hogy nagyobb szeretete senkinek sincs, mint annak, aki életét adja barátaiért. Érdemes feltenni magunknak a következő kérdést. Az eddigi életem során ki az, aki a legjobban bízott bennem az emberek között? Amikor én magam személyesen ezt végig gondoltam, nagyon érdekes volt ezt végig gondolni. Fel is teszem újra ezt a kérdést most mindannyiunknak. Ki az, aki a legjobban bízott bennem az emberek közül? Ki az, aki legjobban bízott benned eddig a te életedben? Mikor én ezt végig gondoltam, akkor arra jöttem rá, hogy olyan esetekben bíztak bennem nagyon az emberek, valaki konkrétan, nem úgy általában, hanem konkrét esetek. Most az eseteket nem fogom részletezni, mert az túlságosan személyes és túl erőteljes. De arra jöttem rá, hogy van egy nagyon közös pont, amikor a legjobban bíztak bennem, hogy szó szerint a halálhoz voltak közel. Megérintette őket a halál szele, de nagyon erőteljesen. Nagyon-nagyon erőteljesen. A halál. És amikor nekem világossá vált, hogy egy hatalmas bizalom jön most felém, egy kérés, egy segélykiáltás szinte, akkor nincs rá szó, hogy milyen nagy felelősséget helyezett ez rám. Nem azért, mert hogy én voltam az Isten a számukra, hanem azért, mert ténylegesen akkor szükségük volt rám. És ilyenkor nagyon bölcsnek kell lenni. Bölcsnek. És meg kell állni alázatosan, és rögtön imádkozni, hogy jöjj, Szentlélek, segíts! Te segíts igazán most rajtam keresztül. Mert amikor valaki a halálhoz van közel, akkor nem szabad neki
hamis, gyönge, fél magoldást adni. Vagy azt kell mondani, hogy ide figyelj, én nem tudok segíteni egyszerűen semmiben. Tehát ez most egy olyan helyzet, hogy én azt mondom, hogy fölteszem a kezemet, és imádkozok, érted, de nem tudok mit csinálni. Most viszont az az érdekes, hogy ezekben az esetekben, amit én végig gondoltam, hogy valahogy mégis úgy alakult emberileg, hogy azért lehetett segíteni. Valahogyan. És lett is eredménye a segítségnek. Tehát Isten bennünket, embereket egymáshoz kötött. Össze vagyunk kötve. Nagyon erősen össze vagyunk kötve. Ez nem jelenti azt, hogy nekünk egymást kéne bálványoznunk, azt viszont nagyon is jelenti, hogy tényleg szükségünk van egymásra. Egy gyerek, amikor megszületik, hát mit tud egy gyerek, amikor megszületik? Sírni tud, meg aludni tud, meg szopni tud, ennyit tud, nem? Teljes mértékben ki van szolgáltatva mindannak, ami a környezetében van. Ja, ezt azt hiszem biológiából is tanultuk, hogy állatok között, tehát például a ló, vagy az őz, vagy a kutya, a farkas, vagy lehetne sorolni, mindegyik állatnak a születése után van egy bizonyos időszak, amikor már saját lábára tud állni. Például, hogy a ló. Nem is tudom, hogy van, hogy megszületik egy kis csikó, és hogy már egy 24 órán belül már föl tud állni, ugye? 7-8 órán belül azt mondom, hogy föl tud állni. Tehát minden élőlénynek megvan egy bizonyos természetes adottsága, hogy mennyi időn belül tud úgy saját lábára állni. És emlékszik rá, amikor ezt tanultuk biológiából, meg lehet, hogy pszichológiából is, hogy az ember az az élőlény, aminél ez a szakasz a legtovább tart, hogy a saját lábára tud állni. Ugye szoktuk is mondani, hogy hát álljon most már a lábára. Ugye mit jelent ez, hogy menjen dolgozni, tartsa el önmagát, mosson, főzzön, tudjon magáról gondoskodni. És persze ezt azért nagyon befolyásolhatja egy betegség, vagy egy kulturális körülmény, vagy egy pszichológiai teher, egy pszichés betegség. De alapvetően ugye ismerjük ezt a szót, hogy hát mikor áll már a lábára? Mikor áll? Tehát nem azt akarom most mondani, hogy nekünk ne kéne a saját lábunkra állni. Persze, mindenkinek a saját lábára kell állni. És mindenkinek azért meg kell tanulnia önmagát kifejezni, önmagában magálni. De valójában azt is mondhatnánk, hogy az ember élete végéig soha nem tud, és nem is kell teljesen önállóvá válnia. Ez egy ilyen modern fikció, egy kitalálás, ez az individualizmus szóval illetik, hogy egyén, tehát hogy az egyén. Mindenek fölött az egyén. De ezt jól végig gondoljuk, az ember alapvetően nem egyén. Sokkal alapvetőbb az, hogy közösségi lény. Ez van először, hogy közösségi lény, és azon belül egy kör az, hogy egyén. Milyen érdekes, a Biblia elején ott van a teremtés könyve, hogy Isten az embert férfinak és nőnek teremtette. Már rögtön az ember kettőben egy. Olyan, mint a kávé. Dupla, hogy kettőben egy. Amikor a
bűnbeesés után az embernek megtörik a kapcsolata Istennel, a társával, önmagával, akkor mi történik? Rögtön van egy ilyen következménye, hogy van egy testvérpár, Káin és Ábel, Ádámnak és Évának az első gyermekei, és Káin irigyl az Ábelre, és amikor magali Káin Ábelt, akkor Isten fölteszi neki a kérdést, hogy hol van a testvéred Ábel, és mit mond erre Káin? Hát őrzője vagyok én testvéremnek. Tehát leválasztja magát a testvéréről. Én egy egyén vagyok. Én nem vagyok az ő őrzője. Ő neki semmi köze hozzám, nekem semmi közöm hozzá. Milyen érdekes ugyanez a kifejezés előkerül majd, hogy amikor Júdás elárulja Jézust, aztán rádöbben, hogy mit tud, visszamegy a főpapokhoz, visszadobja nekik a pénzt, és mit mondanak a főpapok Júdásnak? Mi közünk van hozzá, amit te csináltál? Nekünk nincs ahhoz semmi közünk. Még a pénzt sem fogadják el, hanem nem rakják vissza a kincstárba, így távol tartják magukat ettől a vérhöz tapadt pénztől. Mi közünk van hozzá? Mit mondanak az ördögök Jézusnak, az emberekon keresztül kiabálnak az ördögök? Mi közünk hozzád, názáreti Jézus, az Isten fia, azért jöttél, hogy ma kínozz minket? Elpusztíts! És mit mond Jézus? Térjünk vissza a kiinduló ponthoz. Nagyobb szeretete senkinek sincs annál, mint annak, aki életét adja barátaiért. Akkor tudjuk életünket adni a másikért, amikor fölismerjük azt, hogy a másiknak tényleg most rám van szüksége. És nekem tényleg most a másikra van szükségem. És ez a kölcsönös függőség, ez már maga egy életátadás. Hogy életét adja barátaiért. Nyilván nem csak úgy adjuk az életünket, hogy ténylegesen valaki vértanúságot szenved, és maghal a másik helyett, mint hogy mondjuk a lengyel pap Maximilian Kolbe az auschwitzi haláltáborba, ugye maga akartak szökni rabok, a nácik elfogták őket, és büntetésből a szökés miatt kiállítottak 10 embert, hogy ezeket kivégzik. És akkor fölkiáltott egy családapa, és mondta, hogy engem ne öljetek mag, gyerekeim vannak. És akkor ott volt a lengyel papa a rabok között, Maximilian Kolbe, és mondta, hogy én beállok helyette, ő teresszétek el. És így is történt, Maximilian Kolbe maghalt azért az emberért, helyette. Tehát ez egy nagyon szélsőséges példája annak, amikor egy ténylegesen én maghalok valaki helyett, és ő még él tovább 20-30-40-50 évet, én mag maghaltam, kész, eltemetnek. De nem csak ez a szélsőséges példája ennek az igének a magvalósítása, hogy életét adja barátaiért, hanem igazából a napi szinten a folyamatos odafigyelés az emberekre, gondoskodás róluk, hogy az életemet adom értük, hát mi az én életem végül is, mi az én életem? Mi az, hogy én élök? Hát ugye kell aludnom, önnöm, pihennem, étkeznem, dolgoznom, munkálkodnom, élnem, ugye? Élnem kell. És mindaz, ami az én életem, abból adok másoknak. Az időmből, a pénzemből, a gondolataimból, az odafigyelésemből, az energiámból, másoknak a kapcsolataimból adok. Figyelj, adok neked egy telefonszámot, hívva ezt az embert, én jól ismerem, ő fog neked segíteni. Tehát, hogy az én életem gazdagságából, amit én így vagy úgy birtoklok, adok neked belőle, hogy annak te is örülj. Kedves testvérem, nagyobb szeretete senkinek sincs annál, mint annak, aki életét adja barátaiért. Vagyis, hogy azt a felelősséget fölvállalom, hogy bölcsen azt adom az embereknek, amire valóban szükségük van. Ezt jelenti ez.
hogy azt adom, amire neki valóban szüksége van. Ha arra van szüksége, hogy makkal halnom helyette, hogy ő még éljön, akkor ezt adom, és ez az a nagy szeretet, aminél nincs nagyobb szeretet. Ha arra van szüksége, hogy most beszélgessünk egy négy órát, vagy valamennyit, akkor azt. Persze ez nem azt jelenti, hogy én vagyok az Isten, aki mindenható vagyok, és minden pillanatban mindenre képes vagyok. Látni kell a határaimat is, hogy figyelj, most érdekes, ugye, hogy Maximilian Kolbe halt meg a családos ámbar helyett. Nem fordítva volt. Tehát a Maximilian Kolbe azt mondta, hogy nekem nincs családom, nincsenek gyermekeim, én meghalok a családapa helyett. Tehát valószínűleg fordított esetben a családapának nem kellett volna meghalni a Maximilian Kolbe helyett, hanem neki szépen csöndbe kellett volna maradni és hazamenni a családjához. Tehát ezt is azért érdemes mérlegelni, hogy az adott esetben egyfajta lélek jelenléttel és bölcsességgel, hogy odaadhatom-e még ezt a másiknak. Tehát, hogy most gondoljunk bele, hogy ott van Ferenc pápa, és valaki a világon egy vese műtétre vár. Vese transplantáció. Ugye azt hiszem, ugye a vese az páros szerv. És akkor az egyik vesémet odaadhatom valakinek. És azért valószínűleg a 78 éves Ferenc pápától nem várhatjuk el normálisan, hogy adja oda az egyik vesét valakinek. Lehet, hogy nem is szabad, mert biológiailag már idős, vagy mit tudom én, de lényeg az, hogy azért van itt azért egy mérlegelés, hogy mit adhatok. És például én jövök most reggel misére, ide kell érnem 8-ra, elkezdeni a misét. Nagyon valószínű, hogy 3-4-8-kor nem kezdhetök bele egy fél órás lelki beszélgetésbe. Ide kell jönnöm 8-kor megtartani a misét. Az más kérdés, hogy délután a szabad időmben, nekem papként a szabad időmben, kinek, miből, mennyit adok. Tehát azért itt sok mindent mérlegelni kell, az állapotbeli kötelességeket, és leginkább, amit mérlegelni kell a szívemben, hogy mit kíván a szeretet. A szívemben. Mit kíván a szeretet. Amen. Valljuk meg hitünket. Hiszek az egy Istenben.